Nem a jelenlegi állapotot rajzoltam meg, hanem mindenféle történeteket meséltem el. Történeteket a városról, olyan dolgokat is belerajzoltam, amiket már egyáltalán nem lehet látni. Ugye a kedvencem volt a régi Erzsébet híd, de azt lebontották. Most én ezt úgy kompenzáltam, hogy én megrajzoltam a régi Erzsébet hídnak az első pillérjeit, elkezdtem, és akkor úgy szépen, szervesen átmegy az új hídba. Már a kezdetektől fogva minden rajzomon, ami még nem is direkt Budapest témájú volt, mindegyiken megjelent tulajdonképpen Budapest, legalábbis részletek. Általában a nagyváros, de konkrétan Budapestről is. Szabadsághíd, ez az 1990-ben rajzoltam ezt a nagy Budapest rajzot. Ez a sorozatnak lett volna a része a világkiáltásra, de nem lett világkiáltás se 96-ban, és a sorozatból sem lett gyakorlatilag semmi. De én utána mással foglalkoztam 20 évig, arculattervezéssel, grafikai tervezéssel. 2013-ban tértem vissza erre újra, akkor kezdtem el, megint lementem a pincébe, felhoztam a rajzaimat, és azóta foglalkozom ezzel. Beszkenneltem én az összes munkámat. A régi rajzaim digitálisan újra értelmeztem, nem egyszerűen kiszíneztem vagy ilyesmi, hanem belerajzoltam, egy csomó mindent átgondoltam újra, de már meglévő rajzokat kezdtem el tovább dolgozni. Az épületeket kicsit módosítgattam, kitakarítottam, körülötte hozzárajzoltam, összemontás, kollázs, mindenféleket így csináltam vele, és így tulajdonképpen nem tudom, 20-30 fele is szétszettem ezt az egy nagy rajzot. Én adtam neki egy nevet azt, hogy angolul bird's eye view, pontosan ez a madár távlati képszerűség, valaminek nevezhetném, de ez a műfaj így magyarul nem nagyon létezett. Divatja volt a 19. század, a 20. század elejéig nagyvárosokról készültek ilyen fölülről, ilyen madár perspektívából, és én ezt a nevet adtam neki jobb híján, nem igazi térképek ezek, hanem egy teljesen szubjektív az én szememmel, ahogy látom ezt a várost. Egy jó részét azt én fantáziából, tehát magát azt, hogy honnan nézzük az egésznek a látványa, az fejben született. Ilyen játékos, meseszerű dolognak tekintik, és látom is, hogy, és ez nekem nagyon jó érzés, amikor azt látom, hogy valaki ránéz erre a rajzra, vagy ennek valamelyik részletére, és látom, hogy elkezd mosolyogni. Amikor ezeket rajzolom egyébként, akkor én annyira beleélem magam, hogy azt képzelem, hogy ott sétálok. Elkezdem, hogy jó, ez a sín oda bekanyarodik valahova, és ez itt eltűnik, de ott vajon mi lehet? Tehát miért lenne érdemes oda benézni? Budapest egyik legrégebbi lakóépülete volt a Vörössün fogadó, és ott annak a homlokzatán, a portáján, a bejárat fölött van egy dombormű, és a domborműben alszik egy vörös sün. Egy vörös sündisznó. Nekem mindig megragadt a fantázia, hogy kerül az oda. És nálam itt a várban sétál a vörös sün, ott sétálgat az utcákon. Jó volt olyanokat felfedezni, vagy olyanokat megtudni, amiről nagyon sok ember nem tud, hogy van egyáltalán. Tényleg ott van ilyen. És akkor ez egy jó érzés, hogy tényleg ott van ilyen. De betettem egy csomó régi olyan járművet, buszt, ami nagyon szerettem, imádtam egyszerűen ezeket a pótkocsis, trolli meg pótkocsis busz. Hát hol van ma már ilyesmi? Beletettem a magam szórakoztatására olyan dolgokat, hogy a vasúti kocsi ütközője az tulajdonképpen egy óra. Az nem volt célom, hogy embereket is rajzoljak erre. Nekem maga a város egy élőlény. Az egész város maga, az úthálózatokkal, az olyan, mint egy élő lény, egy élő szervezet, ugyanúgy van keringési rendszere, ugyanúgy él, fejlődik, gyönyörű város, és egy csomó titka van, amit még én sem tudtam mind felfedezni, és egyre fogynak ezek a különleges, titkos dolgok, de még mindig rengeteget lehet találni. Budapest mánia, igen. Általában nagyváros mániás vagyok, de főleg Budapest.